Pedig az a név fancybb volt, az Ultra Deluxe fancybb volt, igen, de nem ilyen franchise szagú, tudod. Nem rille róla, hogy itt megy a cucc a végtelenségig, meg ilyenek. Nem lehet eladni azt, hogy Ultra Deluxe. Azt el lehet adni, hogy Stanley Parable 2. Úgyhogy most ez lesz. Azt hiszem, a jobb oldalon voltam, igen. Nagyon jó. És már indul is a játék. Mindjárt. Napok kérdése is elindul. A hang az elvileg jó. Yes, meg is érkeztünk. Cross, cross, cross. The end is never the end. Let go. Ja igen, nincsenek sliderek. Most el is indíthattam volna egyébként előre, mert nincsenek sliderek. Na mindegy. Csodálatos ez a menü egyébként. Imádom ezt a title screen-t. Na hát vessük bele magunkat akkor, nézzük meg, hogy mit kínál nekünk a Stanley Parable 2. Az Ultra Deluxe-hoz kép és a 2013-as eredeti installmenthez képest. The end is never the end. Kíváncsi vagyok. Ugye megjelentek. This is the story of a man named Stanley. Ugye megjelentek a collectible-ök, tehát most már gyűjthető tárgyak vannak a játékban, ami nagyon jó, de elvileg azt mondta egyébként a faszi, hogy nem fog adni semmit, hogyha összegyűjtjük mindent, tehát nem fog érni semmit. Ez a gyűjtögetés, gyűjtögetni kell. Már az is valami, hogy összegyűjtjük mind a 6-ot, 6 figurina van, azt hiszem. All of his co-workers were gone. És What could it mean? nézd meg. Stanley decided to go to the meeting room. Kék Perhaps lufi. he had simply missed a memo. Miért kék lufi? Miért a kék lufikat No matter választotta? how hard Stanley looked, Hogy he néznek couldn't ki find ezek a a kék trace lufik? of his co-workers. A fehér sokkal jobban néznek ki. Most nézd, most túl sok a szín az irodában. Van fehér, szürke, sárga. Érted? És hát szürke, ilyen ezüstös. És akkor még idevel ilyen kék-piros lufit. Miért nem fehér lett? Undorító. Bocsánat. Hé. Ez eddig nem volt itt. Na várjatok egy pillanatot. Nem szabad ilyen nagyon gyorsan végigfutni, mert itt lehetnek dolgok. Most már új dolgok, vágod? Meg a számítógépeket is figyelem. Vágod? Mert a múltkor volt egy gép, amin én benyomtam valami progress-t. Ami nem tudom mit jelent, de valamit biztos jelent. Itt a vödör. Igen. Ez a reassurance bucket. Stanley picked up the bucket. Erről csak ennyit mond. Ez sem volt egyébként itt a múltkor. Ezek a lufik. Luffy ül a székben. Stanley pressed the bucket upon every little thing in the office. Nothing responded to the bucket's touch, but it did little to discourage Stanley's belief in the magic of the bucket. Semmi nem reagált a... Eltűnt a new content. Itt volt azt hiszem a new content, ugye? A new content ajtó. Szóval semmi nem reagál arra, hogy neki nyomom a vödröt. Mindent meg kell nézni, srácok, mert... Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Ja, igen, ez igen. Azért néz ki így, mert ez már nem a Deluxe. Igazad van. Menjünk balra? Nézzük meg. Össze kell gyűjtenünk úgyis az összes figurinát. Nem tudom miért figurinának hívom őket. Figurákat. Magyarul beszélünk. 6 darab van. És ha jól emlékszem, egyet már összeszedtünk, vagy lehet, hogy nem. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Itt kell lenni egy figurinának. Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you?
The aura of jealousy? It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. Nem adom oda. I can really feel it now. Nem It's a adom. bucket Enyém a that vödör. belongs in a broom closet. That's Nem. what the broom closet is trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Shut up. Don't give in. Don't hand over the bucket. I know how hard it must be. Nem Given the nehéz. pressure that the broom closet is putting on your shoulders right Shut now, up. but you have to be strong. This Nem is your érdekes. bucket. This is your companion and lifelong friend. Így van, enyém a vödör, hagyja Coming to békén. a staircase, Senki nem fogja elvenni Stanley tőlem a and the vödröt. bucket walked upstairs to the boss's office. Főleg nem egy broom closet. Tudtam én, itt van. You found one of them. One of the miniature Stanley Yes. figurines. Remember? Figurines. No reward for collecting all of these. Only the intrinsic pleasure of a job well done. You Fuck can't you. buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. Oké. Meg kell becsülnünk minden pillanatát ennek a gyűjtögetésnek egyébként. Minden alkalom, amikor találunk egyet, mert nem fogunk érte kapni semmit. But Stanley just Whatsoever. couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Most megint belekerülünk ebbe a kiabálós anyám kínjába? A röpülő csillagokhoz? Why had he taken that risk? Várj egy All pillanatot. because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Nem lesz itt még egy figurin, mi? He thought to himself, maybe I am crazy. He looked down at the bucket in his arms. Am I crazy? He asked the bucket. The bucket returned his gaze, but said nothing at all. That's strange, Stanley thought. Usually the bucket is a source of guidance and wisdom for me in difficult times such as these. He held the bucket close, yet felt none of its familiar reassurance and comfort. And that's when Stanley realized, this isn't my bucket. It's just a normal, everyday bucket. Someone else's bucket, perhaps. How did I end up with someone else's bucket? This is all terribly wrong. Surely no good would come from this. Who Hova knows tűnt? what sorts of bizarre hallucinations Stanley might experience without the psychologically grounding presence of his bucket. Hova tűnt a vödröm? Indeed. Add vissza. Now he noticed Hol a vödröm? things were repeating, which was, of course, very odd. Hol a, And now he hol a lábam, hol a vödröm? off the ground. Oh, gracious. Már megint repülünk. Exclaimed. Én a vödrömet akarom. Gone truly Nem mad. érdekel. Where is it? I must find it. Hol van a Far off vödröm? in the distance now, he heard it calling to him. Stanley! Stanley, it's me! The bucket! Jövök. Megmentelek. He rushed Hercegnőm. forward from room to room, passing by one bucket after the next. Mennyi- None of them were mennyi his. vödör van itt? None of them were his special bucket. Hol van az enyém? Me, Stanley! Find me! Miért van ennyi He had to vödör? find the bucket. He had to return to his old friend. It was the only way to truly restore his sanity. And then suddenly, he froze dead in his tracks. He knew where the voice of the bucket had been coming from. The real bucket was inside of him all along. Bennünk van a vödör. Incredibly painful. Stanley doubled over in agony and blacked out. Az igen. This is the story of a woman named Mariella. Yes, és ugyanaz az ending. Csak vödörrel. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, picked up her bucket of comfort and security, and Picked walked up her to bucket. work. Ott áll a csaj a vödörrel. Her walk was interrupted Mi by ez? the body of a man who had stumbled through town, talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. Right away, she knew what the problem was. Geci. This man had no bucket. Ez volt a Of probléma, nem course találtuk meg a he had vödrünket. that, ranting and raving about an Bennünk van a erotic vödör. describe all of his actions and how everything is predetermined and free will is an illusion and it's all just a video game. It could all have been prevented if only he'd taken his bucket with him. Yep. Perhaps he didn't Ez volt a baj. realize he'd forgotten his bucket at home in the first place. How cruel the world can be, Mariella thought, and she hugged her own bucket even tighter. But of course, Jó neked van vödröd. there were a myriad of confusing problems she would soon have to confront at work, for which her bucket would provide absolute guidance and total clarity on everything. Heck yes, she thought to herself, my life kicks ass. And she backflipped all the way to work. Backflipped all the way to work. Az komoly. Elszaltózott a munkába.
Mi fasz volt ez az ending? Ha? Valaki meg tudja mondani nekem? Ugyanaz volt, mint az első Mariellás ending, csak vödörrel. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Ez ijesztő volt, No matter how hard Stanley looked, he nem couldn't akarom find ezt még trace egyszer, of hogy his eltűnjön a vödöröm. coworkers. Kell a vödör. Ez volt eddig a leghorrorisztikusabb ending. Vödör nélkül végigmenni. Awaiting input. Input received. Nice. Jó, fölveszük a vödröt. Ez a legfontosabb. And a wave of comfort rushed over him. Minden ajtót megpróbálunk. Nem érdekel. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Na várjatok egy pillanatot. Szerintetek a vödör megvéd azoktól a összecsukódó trash mechaniktől, ami összenyomott minket, amikor a női narrátor belépett a játékba? Mindjárt megnézzük. Ahhoz el kell menni egészen a főnő irodájáig, le kell menni a lifttel, majd az exiten kimenni. De még az is... What? How we can find them. Bottom text. Az alsó text, vagy alsó szöveg. Small floating objects have appeared across the office. We have to synergize retrieval. There are many questions. There's no memo from management. How can you tell you spotted one? What makes them float in the air? Who took these pictures of them? A budiba van egy, oda nézzél, ott mutatja. Figures are hard to find. Follow clues provided by employee. 416-os, Red Room. We can do it. Good luck. Na várjál már egy pillanatot. Ez fontos info volt. There will be a reward for finding them all. There will be a reward for finding them all. Less reward. Maybe we are the collectibles. Shut the fuck up. Milyen kedvesek itt ebben az irodában. Trust the completionist instinct. Én... Oké, bízok. Most, srácok, most elő kell venni a completionist. Oda nézzél? Places to search. Inside the sequel exhibit. Igen. Az volt ugye az első, amivel bemutatta. Stairs. Something to do with stairs. Ezt most találtuk meg ugye ellen a lépcső alatt. Large room. Lots of boxes. Large room, lots of boxes. Az melyik? Ahol mozgott a cucc, amin fölvitt minket, és leugrottunk róla, amikor kiakadt a pali. Az lesz az a raktár. Somewhere both red and blue. Piros-kék ajtó, gondolom. Nearby a fireplace. Azt nem tudom pontosan. A private but smelly place. Az meg a budi lesz. Jó. Leírta, hol vannak a figurinák. Ennyi. Összegyűjtjük mindet. Engem nem érdekel, a broom closetben nem volt. Mi volt ez a hang? Eddig is ment ilyen izé? Na várjatok egy pillanatot akkor. Akkor erre le már nem lesz semmi, ugye? Nem, erre már csak a... Jó, erre már csak a kocsis röpülős rész van. Akkor megyünk föl. És a budiba lesz. Zseniális. Add ide a figurinát. Ott van. Ha, tudtam én. Another miniature Stanley figurine. This 3/6. you know, there really must be a snappier name for these things. What about mini stands? Mini Stanley stands. figs. Stanley figs. What about Stanlerines? Yes, I think I like that. Stanlerines. Another Stanlerine under your belt. Stanlerine. Így fogjuk hívni. Nekem tetszik. Szétadom a Stanlerine. Na hát akkor már nem kell figurinának hívnom őket, Stanlerine-nek hívjuk őket. Kemény. Wow. Kinyílt az ajtó, ami eddig nem nyílt ki. Hello. Bejövök vödörrel. Szabad? Vödör van nálam, nem félek használni. Business strategy. Öljük meg a pandákat. Na, azért figyelj oda magadra. Mert tarkó leszel vágva. A pandákat hagyjad békén, jó?
Nem szabad. Szeretjük a pandákat. Hova visz ez a lift? Remélem. Remélem a halálba. Hey, kinyílnál végre. Kösz. Vigyél föl. Oh. Azt mondják a számba, hogy Stanley. Hallgass meg. Ekkora ez az épület? Van időm, nem azért? Csak kérdezem. El vagyok. A fülembe suttog már a... Figyeljél! Ugyanoda hozott vissza? El se indult a lift? Vagy fölfele nem megy? Akkor lefele? Most ez mi volt? Na várjál. Remeg is a kép, mintha menne. Nem megyünk sehova, én feltételezem ezt. Ez csak erre van, hogy ide begyere, és élvezd a zenét. Nem fogok itt állni fél órát, hogy esetlegesen mondjon valamit, talán. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Várjál. Crushed by the weight of this revelation, Near the Stanley may have fireplace. broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence of the bucket. Even now, in his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos. Yes. It would be with him always. Mindig velünk. It would. And he knew it. Mindig velünk Two of van. them were inseparable. At this point, Stanley was so absorbed in the tender spiritual connection he shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the pin number for the keypad was 2845. Várjátok, azt írta, hogy Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the near the bucket knew all fireplace. along? Ez volt a Was fireplace, de the ebben a bucket szobában guiding him? nem Yes, volt this is certainly semmi. the most logical explanation. Legalábbis ez egy fireplace, nem tudom, hogy van-e még. Nem emlékszem pontosan. Itt van. A hely, ahova itt el akartam menni egyszer. The name of Nice. these little Stanley figurines. Négy. And now I'm torn between Stanlerines and Figlies. What do you think, Stanley? Figli. What name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small number in the corner of your screen go up by one? Let me sit on it. I'm sure it will come to me. Stanlerines vagy Figlies? Melyik a jobb szerintetek? A Stanlerine az kicsit olyan, mint hogyha... Tehát, hogy azt el tudom... Túl a sötét van itt, még mindig. Azt el tudom képzelni, mint egy ilyen... Mint egy ilyen thing, tudod? Hogy így nevezik el. A Figli az kicsit ilyen, nem tudom. Ez kicsit... Először is olyan, mintha egy név lenne. A Figli. Másodszor kicsit komikusabb. Szerintem legalábbis.
The elevator raced downward, plummeting towards an unknown fate. It would be all Stanley could do to keep himself together, if not for the bucket. Soothing him, comforting him, reassuring that in this darkest moment of uncertainty, he would be all right. The bucket is here for you, Stanley. Everything will be fine. Köszönöm szépen, itt van velünk a vödör, mindig is itt lesz velünk a vödör. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Nem. Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley and the bucket would both meet a violent death. Mindketten? Biztos vagy te ebben? Szerintem meg fog védeni a The door vödör. behind them was not shut. Stanley and the bucket still had every opportunity to turn around and get back on track. Én hiszem, hogy megment minket a vödör. At this point, Stanley and the bucket were knowingly walking forward into a very painful death for each of them. Nem. Most velem van legutóbb nem volt velem a vödör, most velem van a vödör. Érzem. Érzem, hogy megment a vödör. Örök nyugalmat és erőt biztosít. Semmi nem veheti el ezt az erőt, és ezt a nyugalmat. Teljes nyugodtsággal hátradőlök és hiszek. As the machine whirred into motion and Stanley and the bucket inched closer to their demise, Stanley reflected on how meaningless the bucket's warmth and comfort had turned out to be. Nem, még mindig érzem. Sure, it puts the mind and the soul at ease to embrace the bucket, but what use is a sense of ease when you're about to be crushed to death? Nem, This is what Stanley thought to himself, megment a vödör. and he sort of kicked himself for wasting so much time carrying a bucket everywhere. Farewell, Stanley. Te vagy a wasting of time. Mondom én. Ennyi. Farewell, Stanley, cried the narrator, Köszönjük as szépen. Stanley and the bucket were led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, the bucket's life came to an end, as it was crushed violently to death. Nem. Velünk marad. Boom. Yes. Köszönjük narratorina. Így fogom hívni. Why not? It was a shame, the death of such a magnificent bucket. It's true that all buckets are radiant in their own way, but this one stood above the rest. It was a glorious bucket to Hey. behold. Hova tűnt a vödröm megint? Megint elvették a vödrömet. Adjátok vissza a vödrömet. Kérem a vödrömet. Nem adják oda a vödrömet. Megint elvették. The bucket welcomes you to the grand exhibit. Can you see how arrogant it was for Stanley to take a bucket like this and to claim it for his own? Can you see the hubris that blinded him? Can you see that the bucket is far more noble than Stanley will ever be in his short life? Pukkadj meg. $25 buckets. Ez szerintem valamire lehet, hogy több, mint 25. Hát, valami azt súgja. Nem biztos. De amúgy work of art. Attól függetlenül. A bucket with 2 handles. Ez a 4 karú ember helyett ugye a 2 nyeles vödör. Nem volt hivatalosan. Inferno bucket. Ez a középkori vödör. The stress bucket. Non analogy. Minden negatívum belemegy. És csak nyugalom meg relaxáció jön ki belőle. Zseniális. Ezt nyújtja a vödör. Barlangrajz a vödörről. Oda néz, ott tartják a vödröt. Oda néz. Rájöttek, mert még az állatok is a vödörből isznak, oda nézzél.
És rájöttek, hogy micsoda hatalma van a vödörnek. A hátán viszi, nézd meg. De azért, mert nem bírja el, túl nagy hatalma van. Az komoly. És ott a repedéseken csöpög a mennyei manna a vödörbe. És nézd meg, nekik nincs vödrük, szétfolyik a mennyei manna, ők nem tudják hasznosítani. És feledésbe merülnek. Pillanatok alatt. No man can own a bucket, and certainly not a bucket as dazzling to behold as this one. Attól még enyém a bucket. Man who should kneel before the bucket. Én le is térdelek. Csak add ide a vödrömet. The hanging bucket. This piece symbolizes the necessary relationship between bucket and humanity. Our grasp of a bucket, maybe. This is more than is for our own good. Engem nem érdekel az own good. Kell a vödröm. Szerintetek oda tudok menni és csak nem szabad lenézni, mint a mesékbe, vagy? Aha, nem nézünk le. Minden rajzfilmbe akkor esel le. Vödör. But there is something we can do. Something we can do together, you Something? and I, that will right this terrible wrong. Na, mondjad, mi az? Hé, na álljál meg. Stanley die. Let him be crushed by the machine. Nem fogok kilépni Don't most. reset the game. Don't Nem, give nem. him another opportunity to run off with another beautiful bucket. We can save the world's buckets from their treatment as tools and implements if only we let Stanley die together. The bucket shall take its place as ruler, as leader, as commander of a new world. Most, ha meghalunk, a vödör lesz a vezér? A new Kíváncsi vagyok vision. még. Please. Most, ha emiatt nem lesz meg a vödör, akkor törlöm a játékot. Egyből. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Figurine Finders Committee meeting today in the meeting room. Figliket gyűjtjük. Jó, Figli lesz, mert az rövidebb, mint a Stanley. Input, megadtuk az inputot. Nagyon jó. The Itt a confusion vödör. and the chaos all seemed to melt away as Stanley embraced the bucket. Megvan a vödör. Nem vették el a vödrünket. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Na, várjál. Ha balra megyünk, akkor ott van, ugye... Hova visz? A meeting roomba visz a... Várjátok, gondolkodok hangosan. Érthetetlen módon egyébként. Nem, menjünk erre. This was not the correct way to the Mert meeting room. erre van... Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. Yes, az employee lounge van erre, de amúgy nem az a lényeg, hanem a raktár. Erre van a raktár. Ami nekünk nagyon fontos, mert ott lesz egy And Figli. here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. How in... No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door. Nem volt olyan érdekes to az a go szoba back to the mégsem. meeting room. Meeting room. Erre van a meeting room. De mondjuk ott a lift is. Nem ez a Lots of Boxes, ugye? Hanem a másik. Szerintem az lesz a nagy raktár. Oda megyünk. Kell lennie egy Figlinek. Muszáj. No, said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. Cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. A vödör mondja nekünk, hogy hova menjünk, érted? Suttog a fülünkbe. Még mindig $5000 bírság jár, hogyha meghalsz. Oké. Egyébként ez a cucc oda visz át, nem? Oda föl. Ha nem ugrunk le. Persze. És ha itt leugrok, mondjuk meghalok, gondolom. Ott a figurine. Vagyis a Figli, bocsánat.
Itt ha leugrok, nem halok meg. Remélem. Oh, nice. Mi ez az? Fuck. Mi ez a középkori armor? Miről beszélsz? Tíbegelünk. Nem akartam leesni. Várjatok egy pillanatot. Micsoda? Hova a francba kerültünk? Én csak meg akartam nézni, mi van ott. Túl nagy a kalandvágyam. Mik ezek a tépek? Narrator dialogue. Ezek a narrátornak a szövegei. Tape recorderen. Azt nem mondjátok, hogy végig tape recorderről ment? És nem is figyel minket amúgy igazából, lehet? Hanem így felvéve. Jó, nyilván én értem, hogy videójáték, de... Értitek, hogy mondom? Halló? Okay, this is day number 295. Take number... Ez nem is ő. I don't even know. I've lost track. Nothing feels real anymore. The longer I study this bucket, the less sense anything makes. The sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter how many times I've done it, it's always the same feeling. And the emptiness in my chest when I set it down. It doesn't make sense. There's no explanation for it. I still haven't figured out why I see the world so differently when this bucket is in my arms. Mert végtelen ereje van, tesám. Why Azért. everything feels so... What do I do with this treasure? I can monetize it. Monetize it? Yes. Vedd el feleségül. It's unthinkable the amounts of money people will pay for even just an hour with the bucket. This is my golden ticket. But I have to be careful, because as soon as this gets out, there's going to be a target on my back. Az biztos is. Even now, I don't know who might be trying to get... What's that? Who's there? Otherworld. Camporata. What? Mi volt ez az űrlény dolog? Ez is egy ending? Mi volt ez a... Mi volt ez az otherworldly cucc? Valaki ilyen audionaplót készített egyébként. Elég hosszú ideig, mert valami nem tudom hányadik nap volt, már nem emlékszem. De... Sok. És a vödröt tanulmányozta. A vödör erejét, és hogy miért ilyen... Mi ez a nagy hatalom, amivel bír ez a vödör? És amúgy pénzt akart belőle csinálni, csak... Valaki... Jöttek valami űrlények, vagy nem tudom, valami. Érdekes volt. Az úriember gondolom nem él már. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Oké. This was not the correct way to Összeadjuk azt a figlit, ami... Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was it... No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. Nope. Fel akarom szedni ezt a figlit. Mindenképpen. No,
said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Gec. Mindez azért, mert bementünk egy ilyen szellőzőn, vágod? Ahova amúgy nem is kell bemenni. Ah, oké. You're getting close now, Stanley. 5/6. You've nearly gotten all of the Figler Anlerines. Very soon, Miket? you'll collect the last one. Figler And the Anlerines? first number will equal the second number, and that will be it. We'll be different people by then. Different in the sense that we used to have none of them. And now we have them all. You can't go back to when you had no Figler Anlerines. None of us can. Figler Anlerines, az... De mióta hívjuk így? Nem hívjuk így. Milyen név ez te? De lehet ugrani szerintetek amúgy? Mi van, ha leugrok? Hol esek a legkisebbet? Itt, mert itt a targonca. But Stanley feared that any path he walked might lead to the separation of himself and the bucket, his Fuck. dearest friend. So he threw himself to his death, that they might die in one another's arms. How deeply touching. Nagyon igen. Engem is megérint legbelül. Ez... Figyelj, egymás karjaiban haltunk meg a vödörrel. Erről ennyit. Best ending ever. Eddig ez a legjobb ending. How long was I sitting there? Stanley wondered to himself. Minutes? Days? Centuries? Did something crucial happen while my senses were turned? He made a note to be more careful with time from now on. Wait a minute. Stanley picked up the bucket and smiled. He'd never be alone again, not truly alone. Eddig ezt nem mondta. Bucket around. Ez új szöveg, amit most mondott. Azt mondta, hogy Stanley nem tudja mióta ül itt, meg mi van, mennyi idő telt el. De hogy mostantól óvatosabb lesz az idővel? Hogy hogyan tölti az idejét, gondolom arra. Vagy ez most egy warning a játéktól? Figyelmeztetés, hogy figyeljünk oda, hogy mit csinálunk? Stanley clutched the Vagy mi? bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Oké. Nézzük meg ebbe a This was kis not the szobában correct mi way to van. the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. Az employee lunch And után. here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was no, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the Itt. meeting room. Hát, ha van valami. And so the two of them detoured through the maintenance section and walked straight ahead to the opposite door. Imádom, hogy amúgy minden dialogra, amit a legelején elhangzott, az első ilyen endingeknél, meg az első végigjátszásoknál, azt konkrétan újra vették vödörrel együtt. Most már nem csak Stanley megy, hanem a Stanley a vödörrel megy. Kenneth? Oké. Hoppá. Ezt be lehet csukni. És a másik irányba nyílik ki. What the fuck happened? Mi történt a szaturációval? Wow. Állj majd egy pillanatra, ide nézzetek. Ha belépsz, akkor ilyen izé lesz a kép. Nyilván. Jó, igen, ezeket már... Nagyon jó, ezeket már megnéztük. És akkor egy maradt elvileg, ugye? Várjál már. Somewhere both red and blue. Az a piros, az a kék-piros ajtó lenne? Szerintetek? Szerintem a kék-piros ajtó, de az, várjál azt. Oda hogy jutunk el? Megvan a raktár, és le kell ugrani. Amikor leugrottunk a mozgó cuccról, akkor történt. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the Akkor akadt boss's a office. piros-kék ajtóhoz. Akkor azt kell csinálni. És valahogy meg kell halni. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yep. A vödör ad erőt, és a vödör irányít. Explanation.
A vödör mutatja az utat. Mint a Harry Potterbe a banya. A zsebkosz közben. Alright. Szerintem amúgy... Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Jó, itt valóban meghaltunk egyébként. Most akkor menjünk erre, amerre kell, és akkor nézzük meg, hát ha van good ending, hát ki tudunk szabadulni a vödörrel amúgy. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Minden újra van véve vödörrel. Zseniális. Minden szöveg. Szétadom. Szóval hát, ha ki tudunk jutni, és az első jó endinget megkapjuk vödörrel. The monitors Azt jumped to adnám. life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Minden rendben lesz. Was Very the good. bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do? A vödör nem lehet, az nem lehet agymosás alatt. These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. A vödör nem. Túl nagy az ereje. No! Mindenható He vödör. screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control. Never! Screamed into the bucket. Most már vödörbe His one ordibálsz tenni. friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. Csak a vödörben bízhatunk. Jogos. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, Yeah. or sad, or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. Amúgy And as the cold reality of his megnézhetjük past majd began azt to is, hogy sink milyen, in, amikor benyomjuk. Stanley decided that this Oh. machinery would never again exert its terrible power A over self-destructot another human life. vödörrel. For he and the Vágod? bucket would dismantle the controls for good. Two best friends, Stanley and the bucket, up Yes. against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy Hogy? comment about taking down the system. Nice. Pacsi. Nagyon menő pacsi. Oké. Off. Megnézhetjük majd a fölrobbanós részt is vödörrel, mert még nem láttuk vödörrel. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Nice. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the Gee. tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive Közös door. életüket The tervezik. bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any Fair enough. movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, Együtt. with one another to lean on, to Így van. trust, to support. Nagyon ambiciózus. What? Wait, Hé, what was happening? Why had the door stopped? miért állt meg Was az Stanley ajtó? and the bucket not about to be freed? Na álljunk meg egy An pillanat. unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty. Erről Until nem volt finally szó. the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Fuck you. Even the facility Megy vissza a itself fal. recognized the incredible calming presence of the bucket. Nem. Needed the Nem. soothing warmth of the Nem. bucket. Would Ne. go any lengths not to part with the bucket. Hadd menjek ki. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his Nem arms. engedik ki a Not while vödröt. this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. Nálunk van a To be vödör. trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped.
Very soon now, he was about to find out. The end is never the end, is never the end, is never the end. Fuck. Szóval nem lehet kijutni a vödörrel. De ez is egy ending. Jesus. Jó. Wait, Szóval a vödröt... Stanley thought to himself. Am I sure that the orders stopped coming in? Ez is új. How is that possible? They never stopped. Surely I was mistaken. No, the orders were still missing. For now. És nem tudom, hogy ez tökéletes időzítés volt-e, vagy akkor mondja, hogy hogy tényleg megálltak a rendelések, amikor idejövök a géphez. De zseniális volt. Ezt sem mondta még. Túl sokáig nyomjuk ezt. Minél tovább nyomjuk, annál több ilyen Good old bucket. új cuccot Just van. Stanley and the bucket. Off on another thrilling adventure together. Annál kevésbé biztos Stanley, hogy ez valami értelmes cucc. Hogy valami ténylegesen történik egyébként, vagy nem. Körbe-körbe megyünk és semmit nem csinálunk, hanem... Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Merre volt a cucc? Ja, igen. Rossz irányba volt. This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge Yep, was az employee simply the lounge place után to be. elmegyünk And here it egyenesen, was. Had the bucket és megint turned out to be leugrunk. correct? Well, no, never mind. The bucket was wrong. És aztán utána van az a lehetőség is, hogy megint csak rámegyünk, de nem ugrunk le, hanem megnézzük, hogy hova visz át. Oda átvisz Don't magasra. go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Jó. Viszont össze akarom gyűjteni a figlit. Now ride the lift all the way Figlinek to fogom the top. hívni, engem nem There's érdekel. something up there I need you to do. Stanley did not question Rövidebb. why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. Dehogy But nem. Stanley chose not to think Vödrök about this beszélnek, nem obvious tudtad? fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Most lesz a szarja egyébként, hogy leugrottunk. Nem nagyon érdekli most. Jelenleg. Várj, ez az ajtó. Nem nyílt ki? Bár ez kikardos. Nem nyílt ki. Jó. Szétadom. Danger everywhere. Danger. Várjatok! Az izé is erre van? Az az ajtó, tudjátok? Mi mondja, hogy nem lehet bevinni vödröt. Az is erre van? A no bucket room. Oda mindenképpen bemegyünk vödörre. No, stop! Look there on the wall, you see? There's a sign right there. Ja, ez It az. says, no buckets past this point. Nem érdekel. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? Nem tudjuk, mi az a vödör. That would És explain mi a nem lot about vödör. your behavior up to this point. Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. Nyugodjál meg, semmi So baj much of nincsen. the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, tudom, hogy- step in here for a moment. Nem. Én oda akarok bemenni. Azt mondja, hogy nem tudjuk már megkülönböztetni, hogy mi vödör és mi nem. És ez probléma. Fuck you. Akkor jó, legyen. Játsszuk a te játékodat. Ha már nem tudunk Rocket League-ezni. Is this a bucket? Néz ki úgy, mint egy game show amúgy. Now then, I'm going to run you through some test scenarios, Mert and az. you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know about what is or is not a bucket. Mi a vödör? Okay, let's begin. Mi vödör és mi nem vödör? Mi az a vödör? Item 1. Is this a bucket? Rá is nyomták a milliómos zenét, hallod? Szerintetek ez vödör? Mi van, ha sokáig gondolkodok?
Nagyon jó kérdés. Mert hogyha ez egy vödör, és ami nálam van is egy vödör, akkor lehet, hogy én is egy vödör vagyok. Viszont ha az nem egy vödör, és ez egy vödör, ami nálam van, akkor még az is lehet, hogy ti is vödörök vagytok. Szerintem ez egy vödör. Incorrect. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. Fuck you. Item 2. Is this a bucket? Adott a telefon segítséget vagy közönséget? Nem ad. Igen vagy nem van. Haló? Nincs is itt senki amúgy, nem is néz minket senki. Haló? Lehet kérni segítséget? Jó, az előző az egy hologram volt. Egy vödörről. Ez egy vödör? Most ez az lesz, figyeld. Ez egy vödör. Incorrect. Nem vödör. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. Oké. Ez egy 3D nyomtatott vödör volt. Nem egy igazi vödör. Item 3. Is this a bucket? Más a nyele? Vagy micsoda? Várjatok. Akarom kinyitni a harmadik szememet. Egyszer csak eltaláljuk. Ez egy vödör. This is a bucket. Nice. Tudtam, hogy ez egy vödör. Legyen ön is vödör. Item 4. Is this a bucket? Simán. Ez a legyen ön is vödör. Vagy legyen ön is traktor ez esetben. Ez egy vödör? Nem, ez nem egy vödör, ez egy traktor. Traktor egy vödör? Srácok. Vágóóra traktor egy vödör? Legyen ön is vödör. Én azt mondom, hogy ez nem egy vödör. Correct. Nice. This is a tractor and not a bucket. To be honest, I just sort of put this one in here as a gimme, but I was starting to get concerned that even this might be too much for you. Ó, hagyjad Thank már. you for not making me look like an idiot. Nagyon szívesen. De ő csinál belőlünk hülyét egyfolytában, és azt mondja, hogy kösz, hogy Is this a bucket? most kivitte a traktort, és behozott egy másik traktort. És megkérdezte, hogy ez egy vödör-e. Mi arra enged következtetni, ha az előző egy traktor volt. Hogy át akar verni. És ha ez egy vödör, ez egy igen nagy vödör. És egy... Nem tudom, srácok. Én már nem tudom, hogy mi vödör és mi nem. El vagyok veszve teljesen. Vágó úr, ez egy vödör, jelöljük meg, az igen. Végleges. Correct. És This eltaláltam. is a bucket. Ez egy vödör, basszeg. Nem látod? Vak vagy? Vagy mi? Jesus Christ. Item 6. Is this a bucket? Igen. Trick question. Both. Gotcha. Mindkettő. Vödör is, meg nem is? Mi az, hogy mindkettő? Hogy lehet valami vödör is, meg nem I is? can't find the next one. Let me see. Should be around here somewhere. Nem találja a kövi itemet. Semmi értelme nincsenek a játéknak. Szétadom. Most mi van? Okay, you and I both know there isn't anything here. And I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both clearly know that a bucket is something, and therefore nothing could possibly be something. Unless, in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Nem. Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Most
Azért tett fel kérdést, mert megnyomtam a semmire az igent? Én nem hiszem, hogy a vödör az semmi. A vödör az valami. A semmi is lehet valami, sőt, a semmi az valami. De nem minden valami semmi. Sőt, semmilyen valami semmi. Mert ha valami, akkor nem semmi. Várjál. A vödör az valami. Az nem semmi. Az nem semmi. Nem. És valami vödör? Tehát az nem lehet, hogy semmi nem vödör. Hát itt bemutatott 6 itemet, abból 3 vödör volt. Plusz 1 a traktor, ugye? Nem. You know what? I'm too confused to even sort it out. De tök egyszerű, nem értem, mi bajod van. What is a bucket? What isn't a bucket? Én vagyok a vödör. I could answer these questions with confidence. And yet now I'm somewhat adrift. Na látod? Do any of us know what a bucket is? Megzavartuk. Am I a bucket? Lehet? Hogy te... Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. Nem. I can't have that. Semmi baj nincs a vödörrel. I'm going to erase all buckets Nem. from the game entirely. Ne. Okay, here we go. Kitörli az összes vödröt a játékból. Nem. Rányomtam a nemre pedig. Most, hogyha nem lesz ott a vödör. Is everything gone? Why did everything disappear? Wait, was everything a bucket? Minden vödör Every volt. single thing in the game was a bucket. Oh my God, I had no idea. Kitörött minden vödröt, és így mindent Except kitörölt. me. I'm not a bucket after all. And you, Ő Stanley, nem vödör. you're still here. You're not a bucket either. Én sem vagyok Oh, vödör. this is wonderful news. Nem, mert a vödör bennem van. Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what, I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? Jó, And kösz. we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Nem mondjuk ezt Who senkinek, hogy knows minden what that vödör. information might do to a person. All right, here we go. The end is never the end, is never the end, is never the end. Jó. Igazából... Oké, újraindítottuk, és most megvan minden vödör, mert amúgy minden egy vödör. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. De Perhaps he had simply ez a mi kis titkunk marad, tehát erről nem fog tudni senki, srácok, hogy minden egy vödör. A vödör az nem semmi, és nem is csak valami, hanem minden. Kened? Na, álljatunk meg egy pillanatra. Most engem nem érdekel, bemegyek a piros kék ajtóhoz. But Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. Most már nem mondhatja egyébként, hogy nem vihetem be a vödröt azon az ajtón, amire rá van írva, hogy ne vidd be a vödröt, mert minden egy vödör. Szóval az ajtó mögött már vannak vödrök. Szóval, fuck you. No, Said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Good. Said the bucket. Now ride the lift all the way to the top. Szóval There's something igazából up there I need you to do. oda viszem a vödröt, ahova Stanley did akarom. not question why or how this Ugye a bucket játékon was kívül It kivéve, should tehát alarm kijutni him, nem of course, tudunk because vele, buckets can't talk. But sajnos, Stanley nem chose not engedik to ki, think about this túl nagy az ereje. fact. He was firmly Viszont convinced that the bucket had itt spoken a to him. játékon belül oda viszem a vödröt, jaj, Did whatever the bucket figyelni asked. kell, mert miss a chance, meg ilyenek. De oda viszem a vödröt, ahova akarom, mert minden vödör. És a vödör minden. Szóval beviszem a No, vödröt. stop. Look there on the wall. Shut up. There's a sign right there. It says Shut no the buckets past fuck this up. point. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Fuck you. Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a Most bucket? beszéltük Suppose that would meg. explain a lot about your behavior up to Most this mentünk point. végig But rajta, if hogy még a that's true, traktor is well, egy vödör. goodness, Nem I think érted? we have to do something Hadd- about it. Nem This engedd be. misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly.
So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, step in here for a moment. De nem... Nem áll. Most nem áll. Most beszéltük meg, hogy rajtad meg rajtam kívül minden vödör. Nem? Nem fogom még egyszer végigcsinálni, legyen ön is vödröt. Now then, I'm going to run you through some... Akkor vödör nélkül kell oda mennünk. Muszáj. Én nem akartam ezt csinálni, de muszáj. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Miről beszélsz? Mi az, hogy isn't the right... 427-es. Mi az, hogy nem a megfelelő... Mi volt odaírva? Mik ezek? The end is... The end is never the end is never the end? Mi történik? Azt mondja, ez nem a megfelelő iroda. Mi az, hogy nem a megfelelő iroda? Ha? Ne beszéljél hülyeségeket, légy szíves. Nem szabad magunkkal vinnünk a vödröt. Én nem hittem volna, hogy valaha ilyet mondok, de nem vihetjük a vödröt. Sajnálom. Ez lesz a legijesztőbb run valaha, de nem vihetjük a vödröt. Vödörrel nem lehet bemenni. És ott van egy figli. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Muszáj oda mennünk. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Fuck. The lounge was grand, majestic, perhaps too much. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Be is csukom ezt. Hagyja békén. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. Jó, megint az izé van. Az eredeti szöveg. Ha nem a vödörre jövünk Placing your akkor. trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Jó van, There's someone you've nyugodjál been meg. neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Azért nem engeded át a vödröt, mi? Mert jót Let me akarsz. prove that I'm on your Fogd be side. inkább. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Ott a figli. Ott a figli. A piros-kék. And there it is. The last Stiggly Yes! Wiggly. Savor this moment, Stanley. Stiggly Wiggly. This is Más a se tudja, real mit beszél. accomplishment. This is doing something just for the sake of doing it. Where so many people expect to be rewarded for the most trivial achievements, you've insisted that a job well done is its own reward. I would Én nem tell is, you én that nem. I'm proud of you Ezt for nem én mondtam, ezt collecting te them all, mondtad. but that would be like a reward, and we can't have that. So, instead I'll just say, it's done. We're all done here. And now we can go to whatever the hell you were doing before you hunted for figurines. És komolyan nem ad semmit amúgy. Nem tudom, mert amúgy ki vannak nyomva az izék, várjál. Amúgy tényleg nem ad semmit. Muszáj, hogy adjon valamit. Összegyűjtöttem mind a 6-ot. 6 figlit. Stiggly figlit. Nem, úgy nem ad semmit. Fuck you then. Még azt sem tudtam mondani, hogy well done, mert az valamiféle jutalom lenne. Szóbeli jutalom. Istenem. Akkor ezt a részét a runnak innentől, a piros-kék ajtótól nem is tudjuk csinálni a vödörrel, mert ide be se lehet hozni a vödröt. A kék ajtósot azt megcsináltuk a múltkor. Végig kék ajtó. Mentünk be. Most megcsináljuk a pirosot akkor. Mi van, ha tényleg a piroson megyünk be? Vagy először bemegyünk a kéken, és amikor a nyilas... Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Most megyünk be a piros ajtón. Stanley walked through the red door. Remélem nem
Jó van, nyugodjál meg. Ne kapja idegbe. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Körbe-körbe futkozunk. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. Megállok. And I think I have a solution. Here, let me show you. Miről beszélsz? Na mondjad akkor. Nem ám itt körbe-körbe futkozunk. What do we want? What are we looking for? Nem tudom. Te hoztál ide. Tőlem kérdezed, hogy mit akarunk, meg mi legyen. Mit tudom én, mi legyen? Here, yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Én is boldog vagyok, jó. Be vagy állva, vagy mi van veled? Mik ezek? Hol vagyunk? Mi ez a sok fény? És miért lett ilyen boldog minden hirtelen? Nincs vele bajom, nem azért. Nekem tetszik. Még több fény. Ez nagyon átment 4:20-ba, srácok. Tiszta trip. Még nem akarok leugrani, lefogok amúgy. Megvárom, mi történik. Azok nem csillagok, azt hittem az űrbe vagyunk, de nem. Ez a hely sokkal jobb annál. Zseniális. Zöld fények. Ti is érzitek azért, nem? Sarki fényt magatokban, meg a vödröt. Hiába nincs velünk a vödör. Érzitek a boldogságot? A beteljesülést? Ha? Nem tudunk amúgy leugrani. Nem engedi. Nice. Vagy itt maradhatunk örökre. Ahogy a narrátor mondta. És boldogok leszünk örökre. Amíg meg nem halunk. Ez a hely maga a nyugalom. Wow, micsoda. Igen, brutálul néz ki amúgy. És jó az az ambience music amúgy. Régen ilyenekre aludtam el. Nem tudom, itt hagyjuk ezt a helyet, azért a... Nem túl kecsegtető. Nem túl bizalomgerjesztő, de... Mindegy. Nem maradhatunk itt örökre, srácok. No, wait. Where are you going? Visszamegyek. Hallottam a hangján, hogy nagyon feszült. Nem tetszik neki. Muszáj. Sajnálom. Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. Elvesztjük a boldogságot? Meghalunk? Ezt tudod, miért kapod amúgy? Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Befogod a Please, szádat. Stanley, think about what you're doing. A pofádat befogod. Ezt tudod, miért kapod? Fölrobbanós endingért. Amikor konkrétan szanaszéjjel robbantottál nukleáris fegyverekkel. Érted? És még röhögtél is rajta. Ezt azért kapod. Aztán könyöröghetsz. Nem érdekel. No! Oh, thank God you lived.
Nem You haltunk had meg. me worried there for a moment. What? Now, no. No, no, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Shut up! Én irányítok most. Én vagyok a narrátor. Én mondom, hogy hogy megy a sztori. Halál. Stanley, let's go back to the other room. Nem. Can you do that for me? Nem. My God, is this really how much you dislike my game? Hát azért, na. You throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You were literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Nem a játékot Am I utálom, reading hanem the téged. situation correctly? Akarom mondani, nem utálok én semmit és senkit. Csak kíváncsi vagyok, mi történik, ha meghalok. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. Nem hat meg a Just wanted szomorú us to get hangod. along. But I guess that was too much to ask. Ja. Looks like you wanted to make a choice after all. Igen, Well, this Choice. one is yours. ez kell nekem. A döntés hatalma. Te meg ne beszélj ilyenekről, hogy jól kijönni azok után, hogy széjjel robbantottál. Amúgy. Csak mondom. De ki, bagoly, verép. Érted? Most érzem, hogy meghalunk. Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. Yep. De emlékezz, haver, the end is never the end. Várjatok egy pillanatot. Az előbb is... Azért mondta az előbb, hogy nem ez az jó iroda, mert nem voltak itt a lufik? Vagy akkor még itt voltak a lufik? Most már nincsenek itt a lufik. Hova tűntek a lufik? Mi történik? Várjatok. Most nem beszél. Nem mond sem. Mit? Eltűnt a narrátor megint? Stanley, I'm sorry, but I have to put a pause on things. It's those figurines, those figglers. I haven't stopped thinking about them since you nabbed every last one. Wasn't it just the most intrinsically fulfilling moment of your entire life? Mégis ad Didn't valamit? it fill you to the brim with inner richness? Yes, I know we're supposed to be telling a story, but won't you please indulge me with one more trip back to the memory zone? I would love nothing more than to revisit the figurines. Just one more time. Oké. Azt mondja, hogy vissza akar térni, meg akarja nézni újra a figurinákat. A figliket. Stigli figliket. A Memory Zone-ba. Now remembering when Stanley found the collectibles. De hogy konkrétan akkor erre van most a Memory Zone? Csak erre? Ilyet is lehet. Ja nem, jó, itt van minden egyébként, minden más is. Ami eddig itt volt. Csak gondolom kiegészítette akkor. Ja, most itt nem is lehet bemenni. Várj. Azt hittem vödröt látok, nem? Már képzelődök, már mindenhol vödröket látok. Here's where it all began. Itt kezdődött. The first collectible. Ott az első. Back then we had no idea of how many Figli. of them we'd find. Sure, it said 6 right there on the screen, but how could we know for certain? We were so innocent. We'll never be like that again, Stanley. Hát igen. Hé, mi van itt jobbra? Mi van ott jobbra? 7/6. Figyeljél oda. Abban a minutumban. Összesen összegyűjthető 6. Összegyűjtött 7. Ez már érdemel egy achievementet.
Ugye? Várjátok egy pillanatot. Micsoda? Van még egy And here was a second Stanley. Stanley, Figli. Back then I had no faith in you to find any of them, let alone Stigli Figli. 6. But you continue to surprise me in all 8 per sorts 6. of mundane, unremarkable ways. És bemutatja az összes helyet, ahol Stigli Figlit találtunk? Már is tudok beszélni. Mi ez a sok fény amúgy? Okay, let's do a little quiz. Which of these rooms was the room you found your third mini Stan? Can you remember? A budi, azt hiszem, ugye? A budi volt. A boss's office utána jött. Nem? Én azt hiszem, ugye? Jól emlékszem? A WC-be találtuk meg a harmadikat. Hey, that's exactly Yep. right. It was here in the boss's bathroom. It was the third one. 9 You per 6. picked it up, and then after that, you had 3 of them. I'm glad these moments are so crystal clear in your memory, but I shouldn't be surprised. After all, science tells us that it's impossible to forget your third time doing anything. Tényleg? Ez approved, srácok? Hogy a harmadikat soha nem felejted el? Bármit csinálsz? Bármiből? A harmadikat? Várjál visszagondolom. Harmadik. Igen, mert az Let's első... see, what came next? Az első az emlékezetes mindig, de még fogalmat sincs, hogy milyen és mit csinálsz, ezért talán hazy egy kicsit. A második nál már nagyjából tudod, mit csinálsz, de már nem teljesen új. És a harmadikra jutsz el oda, hogy esetlegesen felfedezed új feature-jeit annak, amit csinálsz, de már pontosan tudod, hogy hogyan, és hogy mit. Ezt Oh szerintem yes, we found a figly in this pink room. Oh well, I can't actually say I remember lehet, hogy being in this túlanalizáltam room, amúgy. but it's here in the memory zone, so it must have happened. Nem történt ilyen, nem volt semmilyenféle pink room. Rosszul emlékszel, haver. Azt mondja, hogy biztos, hogy megtörtént, mert itt van a memory zone-ba. Akkor ez meg az a példázat lesz, hogy az agyunk kreál emlékeket. De ugye mi alapján? Nem úgy történik. Vagy történik. Mindegy, én fölveszem ezt a Stigli Figlit. Bár ilyen nem történt, de 10 per 6. Kreáltunk egy emléket a semmiből. És itt a következő. This was the 5th mini Stan, and this one was really something special. It was in the warehouse. I remember it so clearly. In fact, because this one is particularly special to me, I made a little video to commemorate the occasion. Enjoy. Video. How you found by the narrator. Konkrétan egy videó. Remélem copyrightos. És leszedik. It's Minister number 5. Istenem. Jenny. Narrator. Starting Stanley. Takes you back, doesn't it? I spent a lot of time making that video, but it was 8 minutes I wouldn't have spent on anything else. Sok időbe telt, mire megcsinálta, de a legjobban teltett 8 perc. Igen, visszavitt ez engem is, ilyen nagyon nosztalgikus volt ez a videó. Főleg azért, mert ilyen Windows Movie Maker beütése volt amúgy. Vagy nem tudom. Oké. Aha.
Piros-kék ajtós Stanley And figurine. then, Stanley, then we came to the last collectible, the final figurine, right here by the red and blue doors. Igen. This memory is the most distinct and clear in my mind, perhaps because it was the one that happened more recently than all the others. Who Jogos. can truly say how the mind works? All I know is that this is the moment where you picked up a Figley and I thought to myself, yes, that's all of them. They're all collected. It was a moment unlike any other. Yeah. Except for the other moments picking up figurines, which it was exactly like. Oké. Ugyanoda visz a két ajtó? Annak örülök, nem kell választani. Ez a fekete csík. You are in the present. Reménykedtem benne úgy, hogy nem a múltban és a jövőben. Ja, várj, arra van a múlt. Ez is igaz. Teljesen jogos. Most a jelenben And vagyunk then viszont. there was no more. Because we've caught up to the present moment. Nothing left to do but move onward into the future. Goodbye, memory zone. Goodbye, memory zone. A tévé amúgy azt No, mutattam, hogy... no, I'm not done. I'm not ready to move on. Stop the loading screen. Isn't there some way we can stay here, keep enjoying these figurines? Let's just go backwards. We'll do the memory zone again from the opposite direction. See how that feels. Nyugodjál meg! Azt mondja, újra akarja csinálni, visszafele. Most már töltőképernyőre is bepofátlankodik a narrátor. És amúgy láttátok, hogy visszafele ment a csík? Mikor mondta, hogy nyomjad ki a loading screen-t? Azt mondja. Úgy a tévén az van, amit látunk. Trippy. Mennyi tévé egymásban. TV. TV Inception. Okay, yes, the room with the red and blue doors. Most I újra összeszedjük remember mindent? this. I must say, of all the figurines we looked at in our initial tour of the memory zone, this one is the most distinct and clear in my mind. Ez Let's hülye. keep going, I want more. Nem bír magával. Nem tudja elengedni ezeket a figurinákat amúgy. Meg ezt az emléket. Eleve a memory zone-t. És újra összeszedjük az összes Stiglit And figlit. here's where I made that video. Don't you remember the video? Igen, emlékszem a videóra. Yes, I love that video. Zseni ez a játék amúgy. Látszottam még egyszer csak gyorsabban. Ez a pink, ez nincs, ez Still nincs. don't remember the pink room, Stanley. Én Still no se. memory of this one. Mert nem Good volt, room, though. A azért. solid room. Nem volt azért. Nincs ilyen. Nem érted? Nem baj, összeszedjük azt is. Plusz egy. Minden ilyen rannál plusz egy figli stagli. These really were a treat to hunt down. You know, if there had been any kind of reward for finding all of these, it really would have neutered the intrinsic joy of collecting them. I'm very hiszem. glad we resisted the temptation. Next one. Passza. Most már tényleg a semmiért futkoztat körbe-körbe amúgy. Boss's office. De várjál már. A lépcsősöt is felszedjük. Megjött a This was our second Figley. My inner, Remember? Yes, I remember it too. The past is truly a completionist. wonderful thing. Why does anyone ever choose to leave it? Nem Keep megyünk going. arra. Ha kell a bosszos. Ne! Lejöttünk, ezért nem tudunk a boss iroda. Oh. Okay. Fuck. Ennyit a completionistről. Mindent elcsasz a narrátor. This is it. The very first one we found in the exhibit where I introduced you to the Ja, figurines. tudom. Oh, I want more memories, Stanley. I want to keep going. És a What boss else is office-osat there? nem What is came szedtük before fel. this?
Ó, igen. Az exhibit. Kicsit máshogy néz ki. Kicsit elborultabb, should I say? Vagy nem tudom, hogy mondjam. Nincs írva semmi. Oké. Okay. A nagyot nem lehet összeszedni amúgy? Az mi komoly lenne, ha ez is egy collectible lenne? Add ide. A legnagyobb. A legnagyobb Stanley ring figurine. Stagli. Nem, amúgy nem adja oda. Pedig adnám. Adnám, odaadná. Erre mi van? Semmi? Semmi. Oké. Okay. Look, it's the terrible new content that we were originally sold on. I remember hating it back then, but time does put a rosy filter on everything. In fact, I dare say I'm actually quite fond of it now. Adsz még Look how ugrásokat? fun the past is. Please. I want more memories. Azt hittem, hogy ha már ilyen fond memory, akkor ad ugrásokat, de nem adott. Elhasználtuk az összeset. Fuck. Oké. Okay. Én úgy érzem egy picit, hogy valamit postponol a narrátor. Tehát lesz valami, amit nem akar elérni, és azért turkálunk itt a memory lane-be, meg azért megyünk visszafele mindig. Emlékezzünk a jóra, meg ilyenek. Valamit eltitkol, és nem tetszik. Oh yes, the two doors. Who could have forgotten that? A classic memory, this one. Minden túlreagál. Minden állomás egy achievement, úgy csinál. És az irodánk. For everything else, there was your office. Is there Dolgozol. anything else? Was there something that came before your office? There's something I feel I can remember. I can remember. Itt kezdtük. Mi jött az iroda előtt? Yes, I'm remembering something now. I remember before this whole story got started. Back then I was different. A rendelés. I used to make big decisions. I was passionate. I was skeptical. I weighed each decision with profound thoughtfulness. And then somewhere along the way, I stopped making decisions. I became lazy. And I came up with a character named Stanley to do my thinking for me. He would make the decisions. He would decide which way to go. I would cheer him on as he collected figurines for no reason. Why did I invent Stanley? Was I lonely? Yes, perhaps that's it. Perhaps I needed to imagine I had companionship. And Stanley really did make for a wonderful companion, even if he was a fiction. But I suppose it's grown old. I want to think for myself again. I want to go back to how it used to be. Yes, I can be on my own again. I can do it. I'll be stronger this time. I'll take care of myself. I don't need Stanley anymore. Oh, but he truly was so much fun to play with. You know what? Since we're in the memory zone, how about one more good memory? Let's go back just once and give Stanley one more run of the office, and then I'll retire him for good. I did enjoy telling his story so very much. Okay, here we go. This is the story of a man named Stanley. Wow. Oké. Azt mondta a narrátor. Ugye kiderült, kicsit adott a lore-hoz, hogy miért találta ki Stanley-t. Stanley egy kitalált figura, ugye? Magányos volt. Egyébként sok dolga volt, meg fontos és nagy döntései, és ezeket meg is tudta hozni. Aztán egy nap, mikor már nem akarta, erre kitalálta Stanley-t, hogy majd ő meghozza a döntéseket. És nézte, ahogy megy. Elég fun volt, meg ilyenek. De azt mondta, hogy ad még egy runt, így az office-ban. És utána Stanley nyugdíjba megy. Nem nyugdíjba, hanem feladja ezt az egészet. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Egy utolsó rán? Miért van minden szétdobálva? A meeting roomba megyünk.
Most akkor csináljuk meg amúgy megint rendesen? Mit szóltok? Egy utolsó run. A good bucket. Amúgy A se tart strong már amúgy bucket, sokáig a a stream. humble bucket, a committed bucket, a bucket of culture and distinction. Várjál, Báker. Felszettem a vödröt. Gondoltam felszedem az utolsó végigjátszásra. Mert azért legyünk már nálunk a vödör, érted? A vödör. Az a vödör. De ezzel nem fog kiengedni. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Ugye? Ki kéne neki amúgy, de nem fog kiengedni. Kíváncsi vagyok. Still no one was here. Stanley needed the bucket's warmth and comfort now more than ever. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Oké, amúgy eltűntek a cuccok, megint. Broom closetban semmi nincs még mindig? Nincs. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the Várjatok. boss's office. Jó. Eltűntek a figlik. Nem jöttek vissza. Akkor nem megyek be a budiba. Vagy? Nézzük meg, hát van ott valami. Nincs. Ez a lift még minden nem tudom mit csinál. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Kérlek, engedj ki a vödörrel. Azt mondta utolsó run. És azt mondta, hogy újra a saját irányításába veszi a dolgokat. És hogy Stanley... Oké, hogy jó társaság volt, meg azért hozta létre, mert magányos volt, de... Vágod. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. Kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Így is úgy is valószínűleg amúgy utolsó playthrough. Mert... Nem tudom, hogy mennyi van még a játékból. Egyébként. Monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped Úgy the bucket in összességében. shock. Everyone in the office was being videotaped, De... monitored like guinea pigs. Ha esetleg lenne még The bucket több had ending. never seen anything like this, and it very És, nearly burst into tears as Stanley akik cradled nézik gently, mondjuk ezt reassuring YouTube-on a it videót, that vagy most itt, everything would be fine. és akarnak vele játszani, akkor lesz nekik újdonság is ezek után, hogyha idáig eljutnak és még nyomni Was the akarják. bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! Nem sokan vannak amúgy kirúgva. He couldn't accept 2 volt his odaírva? own Talán. life in someone else's fired. control. Never! He squeezed the bucket tighter. Pirate. His one friend in the entire world. Volt egy At this kalóz. point, he could trust no one except Na mindegy. for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from nézzük this meg. very place. And as the cold The end is never the reality end. Ez a játék végtelen, én tudom. Stanley decided that this Ezért machinery mondom, would hogy never again exert its hagyjunk valami terrible újdonságot, és power azoknak, over akik another esetleg human néznek, life. és For he and the bucket would dismantle the controls. és szeretnének vele játszani. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. Vagy nyomjuk be, They high-fived in a really cool way. mert azt még nem The néztük bucket meg. made a sassy comment about taking down the system. Amúgy szerintem úgyse adna más endinget most. Hiába mondta, hogy utolsó run, nem utolsó run, nyilván tudom. Csak nem tudom, hát ha valami más lesz. De mindegy, nézzük meg akkor megint ezt a bekapcsolós témát, ezt a robbanóst. Mert ezt nem néztük még meg vödörrel. Csak vödör nélkül. És akkor ez lesz az utcsó.
But at the last second, the bucket jumped in and pressed the button to turn on the controls. A vödör nyomta meg? Gasped in horror. Had this been the bucket's plan all along? Ez volt a vödör To take terve? over the machine and claim the power for itself? How could Ajaj. the bucket have betrayed him like this? Stanley was Nem prepared hagyott to csörg. throw the bucket away in disgust when suddenly an image appeared upon the enormous screen. Birds. Silly, silly birds. The control buttons What? became active again. Madarak. Tudunk váltani a madarak között? Stanley flipped through one video of silly birds after another, and then it dawned on him. This wasn't a mind control facility at all. Pingvinek? It was a facility for monitoring and surveilling Ezeket hagyjuk. silly birds Pingvinek. all over the world. Imádom a The pingvinek. mind controls were only a facade to Legjobbak a pingvinek. disguise its true intentions. Had the bucket known this all along? Stanley Azt, hogy marveled at the tudta. metal genius in his hands. Azt, The hogy one who had tudta. pointed him towards this incredible A discovery. vödör zseni. Majdnem olyan zseni, mint ezek a pingvinek. Never Nézd meg. found freedom because they spent the rest of their lives here in this place, flipping through live streams of the silliest birds imaginable. Nézzek, Of hogy all mennek. the possible paths his life could have taken, this one was surely the best. And Stanley was happy. Yep. The end is never the end. De nekünk most itt lesz a vége. Megint változott az Office. Szóval lehetne még nyomni. De most mi itt be fogjuk fejezni, srácok. Ez végszónak, ez a pingvines cucc, ez szerintem nagyon-nagyon aranyos volt, és tökéletes. És azt mondta, hogy így van. Stanley boldog volt. Ez a végszó. Stanley boldog volt, pingukkal befejeztük. Így van. Így van. Nagyon jó. Azt mondta a narrátor is, ez volt az egyik legjobb ending. Úgyhogy mi ezt elfogadjuk, és mára ennyi. Na. Ó, nézzétek csak. Megjelent egy epilógus címszó alatt valami. Mert az Exhibiten volt egy olyan rész, hogy epilóg, és mondta, felvetette az ötletet a narrátor, hogy milyen jó lenne egy epilógus. Ezek szerint most van. Megcsinálta. Na, hát akkor ez is új. Ebben is fejlődött a játék. Haladtunk, sokat fejlődött, szintet lépett konkrétan. Úgyhogy ez volt a Stanley Parable 2. Ja. Feltehetőleg van még nagyon sok content egyébként a játékban. Most megint ugye változott az iroda, megjelent az epilógus, akárhányszor játsszuk újra, mindig találunk valami újat, mindig van valami new content, úgyhogy lehet rokkolni, srácok. Akit érdekel, az tudja játszani, és ezen a ponton, most egyelőre jelenleg, eddig a pontig vannak spoilerek, hogy aki néz, és innentől új lesz minden. Nem tudom, hogy fogjuk-e, vagy ha igen, akkor mikor folytatni ezt, mert szeretnék más játékokat is tolni itt a csatornán. Most egyelőre ennyi volt a Stanley Parable, de nagyon fun volt, én nagyon élveztem, remélem ti is. Mindenki, aki Twitch-en néz, aki YouTube-on néz. Ja. Zseniális ez a játék, még mindig egyébként. Már 2013-ban is az volt, de így ez az Ultra Deluxe per 2 tényleg egy új szintre hozta ezt, én úgy érzem, és megadta azt a pluszt, amire szükség volt szerintem, amire sokan vártak, és amit sokan szeretnek is. Úgyhogy ja, remélem élveztétek. Majd lehet, hogy valamikor folytatjuk. Ki tudja, most egyelőre ennyi. Aztán lesznek más végigjátszások is. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Neked is Adri, hogy itt voltál. És további szép napot, további szép hetet mindenkinek. Legyetek jók, legyetek pozitívak. Szevasztok, srácok!